Egy kis helyet kérnénk szépen itt. Sötétített transzporterével érkezett meg Csepeli kampányzárójára Vona Gábor. A Jobbik elnökét testőrei egyenesen a munkásotthon udvarába terelték, onnan menekítették be a pártelnököt a rendezvényterembe. Nem mered kitolni a pofánat, igaz rohadék? A Jobbik egykori szimpatizánsai azt szerették volna, ha Vona Gábor szembenéz velük. Ne menekülj, Gábor! Régi pártársai szerint Vona Gábor elárulta őket. Mi annak idején nem ezért szavaztuk őket be a parlamentbe, mint elég sokan vagyunk, akik gárdisták, civilek, volt jobbikosok. Mi nem ezt akartuk. 2010 előtti retorikájának köszönhető, hogy rengeteg ember börtönben van, rengeteg ember tönkrement, mert hitt neki, rengeteg gárdista elvesztette a családját, munkahelyét egzisztenciálisan tönkrement, és ő csak egy várándítással elintézik az egészet. A nemzeti radikálisok ajándékkal is készültek Vona Gábor számára. Egy zsák érett marhatrágyát helyeztek a pártelnök autója elé. Hát a vadhajtásunknak ez a véleménye a Jobbik vezetéséről. Csodálatos. Remélem látszik jól. Érett marhatrágya. Nem csak az egykori pártagokat, a sajtó képviselőit sem engedték be Vona Gábor kampányzárójára. Az Eko TV az udvaron próbálta felvenni a pártelnök beszédét, de a biztonsági őrök onnan is elzavarták stábunkat. Egy fontos hír kimaradt, pont velem kapcsolatos, amikor nekem felraktak a plakátra, ugye, hogy látom, mégis pont ugye a terítést. És Soros György ott állunk négyen. Soros György, Vona Gábor, Karácsony Gergely, Szilva Levi, Kocsán Ferenc. Igen, kötösséget is adott. Miért? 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 De az udvar is zárt körülhelyzet? Igen. Most fogjuk kiüríteni, nem? Miért üríti ki, mert jön ki Vona Gábor hamarosan? Nem azért, azért, mert zajlik egy rendezvény, és ezt mi bereljük ezt a helyet, és eddig engedtük, hogy itt legyenek bent. Az eseményről egyébként Simicska Lajos médiumain kívül senki sem tudósíthatott.